Mi van, papa? Na, figyelj, ja, semmi. Várjál. Na jó, most hagyd, de négy kell csinálja kint a izének. Várjál, mert van írva a sorokba, hogy rec. Igen. Na, akkor már megy a fölvétel. Meg itt ég ez a kicsi piros lámpa. Na, azt mondom, hogy a piros lámpa mikor kapcsol be. Akkor mikor megy a fölvevő? Most kapcsolt ki. Nem faj, érte szív! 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 Szerintem így kinyitva nem volt elég. Ez meg az a tényleg. Azért látom, hogy én csak csöndben így van. Halló? Nézd meg! Szervusz, Jáni! Nem figyelj! De tényleg ne legyen belőle harag béladra, harag majd kell. Harag belőle, nekem is egyet. Kell segíteni a másiknak nekem is. Abba nézd a múltira! Nem teszi le mindent. Nézd, az meg lopós. Jó, elég. Ez annyira közel hoz mindent. Hát nem figyelj, amott a izével fölül a váltóba, tudod? Tudom, Távolra vinni a izébe közel. tudom, de akármilyen távolra viszed, akkor... Azt mondja, hogy akkor megnézem, azt mondja, hogy kinyissam a kapit. Meg vagytok örökítve, hogy dolgozzatok. Na legalább a disznóvágás. De János, tudod, hogy csinálta? Másik felé nézett belefelé. Emeljük, visszafelé. Tőle kitelik. De hát őnek jó is. Szóval balra tekered, akkor távolít. Igen. Ha jobb... Az rajt. Összeállnak, hiátok meg, fölösleges állunk. Ha nem hiszek, nem kéne. Semmi nem maradok sonkával, csak az sok. Jó, elég. Annak hozzát a zsíridról többet jönnek, mert mindjárt akarok azt írnám. Ne ügyeskedj majd, figyelj most, ne a papírt már adjuk, hogy milyen szívek vagy. Erre gondoljál, mert már kész van a szerves. Itt készül a finom reggeli. A zsírt mibe öntsék ki? Vagy ez olyan döbötömbe lehet önteni? Nagyfőnök? Nincs a pincében életlen? Egy nálam van. Biztos? De egy nagy kék tömör. Ott nincs. Azt mondta a nagyfőnök, hogy nincs. Akkor ezt ki kéne ügyíteni ezt a hazekamot, és sebből elönteni. Hát még ott még a izé valamit. Mi? Tőzsdekáposztán mi a nagy zöld fazikba főzni? Aki nem kapott reggelit, annak ott van az asztalon a finom sült Csurogjon nyáluk. Igaz, anya? Petra, gyere be! Nézd csak! Finom nyemi-nyemi. Megjött a legnagyobb főnök, mami. Ide? Nem, megyünk ám kifele innen. A legnagyobb főnök. Megjött a segítség? Menjél csak, gyere onnan, vigyázz! Most csak kell. Egyet találtam, hogy most látják. Papadog! Most sem már még eltaláltam. Na most ez egyszer nem tagadhatja le a fatás, hogy dolgozott, mi? Az nem lesz mosással. Uff! Várjál, hogy csináltad? Ezzel is csinálj már kéne gyerekekre. Melina, hívd már be a Petrát, légy szíves! Nem, ezt ő akkor majd mondott valamit, nem tér. Jó. Te túszkod már vissza a gyerekemet, ne menjen már ki úgy. Nyilván a babukám, menj csak be. Nem mondod, de még siessnél lepakolni az asztal. Mindjárt. De Letta, ide, mondok valamit akkor is. Nincs csak a anyához, nem menjél meg. No, ide, Most megkóstolod, vagy nem kóstolod, de nehogy azt mondom rá, hogy tényleg rossz. Mert mindenkinek azt mondjuk, hogy mindenki azt mondja, hogy olyan rossz, hogy a kutyaség szívei! Csak a nyári pista. Meg a... Én! Meg sem vagy szakállat.
most mondván két szakadját jelentkeznek. Mondjátok már, Frideriknál. Meglepés, mulatságos. Most volt benne egy hölgy volt, előtte férfi volt, és Nyári Pista, de olyan jó tud helyezkedni. másnap reggel volt a rádiót, hogy mikor ezzel kapcsolatban hát körül irkáltak, így is, úgy is, és akkor végre azt mondjuk, hogy hát aki nem tud vele mit kell, az használja illetőt. Szia Csaba! Úgy rögtön. Gyere, babukám, gyere! Ó, nézzük, anya, mit csinál? Mit csinál, anya? Mit csinál, anya? Na, legalább a nyári lássa már, hogy tegnap is, hogy a Nyári Pista kajál. Én legyek már mindig a polgondon. Jó, az. Mondtam, hogy tedd már le valahova. Az a először, a nyári én megjött. Nyári volt, és most megjött. Béla, gyere már kajálni! Na, a legkisebb is